Békés legnagyobb keltetőüzemében járunk. Tóth Szabolcs tulajdonos fog majd kalózolni minket. Szabolcs nagyon régóta működik, és családi vállalkozásban a békési keltetőüzem. Mit lehet tudni erről, hogy kerültetek kapcsolatba a csirkekeltetéssel? A csirkekeltetést azt a feleségem nagyszülei kezdték még el, régi kis gépekkel a tanyán, utána anyósomék foglalkoztak vele, és utána vettük át mi az üzemet. Tehát idestova 25 éve foglalkozik a család vele. Mekkora kapacitással dolgoztok? Kapacitásban elértük már a 200 000 berakható tojásszámot, ez úgy mindenre, de általában nem megy minden gépünk. Mennyi idő alatt lesz a tojásból csirke? 21 nap a kelési idő, egészen a kezdetektől a végéig 21 nap. Itt ebben a üzemben 3 műszakban dolgoztok ezek szerint, tehát állandóan felügyelet alatt állnak a rendszerek? Így van, a gépet még nagyapa felügyeli, 90 évesen, hihetetlen erőben van, de automata gépek, ezekkel úgy nem kell különösebb gondot, aztán a lányok végzik a többit, a lámpázást, berakást. Hova kerülnek a kis csirkék? Kiknek szállítjátok, vagy kik viszik el? A kis csibéket elsősorban lakosságoknak forgalmazzuk összeírókon keresztül, tápboltokban, illetve vannak nagyobb nevelőseink, akik rendszeres rotáció alapján kapják meg a csibéiket. És honnan szereztek ennyi tojást ehhez? A tojást az anyósomék foglalkoznak vele kint a telepen, onnan jön a tojás nagy része, illetve nagyobb helységekből, ahol ilyenekkel foglalkoznak, Pécs, Szigetvár, stb. Ti is sok helyre elviszitek, valamikor beszéltük, hogy Veresegyházról jöttetek haza talán? Így van. Hogyha nagyobb mennyiséget rendelnek, az országban bárhova kiszállítunk. Saját autóinkkal, és mindenhol. Mi alapján lővitek be, hogy hány darabot kell keltetni, hiszen mondtad, hogy 200 000 a kapacitás, most például jelen pillanatban mennyi van folyamatban? Most jelen pillanatban egy olyan 90 000 tojás van bent a gépekben. Ezt az elmúlt évek tapasztalat alapján számoljuk ki, és próbáljuk megbecsülni, hogy mennyi. Aztán van, hogy sikerül, van, hogy nem. Szezonális szakma ez is. Mikor kezdődik a szezonja ennek, és mikor van vége? Tulajdonképpen már februárban a nagyobb nevelősök indulnak, aztán a lakosság az március és április, és utána egy holdpont, és újra egész szeptemberig van a szezon, utána kisebb-nagyobb megállásokkal termelünk tovább. Akkor nézzük meg, hogy lesz konkrétan a tojásból kis csirke. Már is mutatom. Először a tojásterembe kell érkezni. Ez maga a tojásfogadó terem, klimatizált. Ide érkezik be a tojás, itt válogatjuk, és itt rakják be a lányok a kocsira, és úgy toljuk be az előkeltetőbe, a gépterembe. Ez az előkeltető gép, ebben egy 33 600 darab tojás fér el. Itt van az első 18 nap. A 10. napon lámpázás, az azt jelenti, hogy minden tojást egyesével átvilágítunk, hogy megindult-e benne az élet. Van olyan, hogy nem? Tehát cserélni kell? Természetesen nem cseréljük, hanem akkor az kiesik. Az a tojás, azt kiszedjük, hogy ne rombolja a többit. És innen a 18. nap megyünk át a bújtatóterembe az utolsó 3 napra, ahol a lányok szedik a csibét. Ezt nézzük akkor most meg. Itt mi történik? Itt van az utolsó 3 napban a napos csibe. Ezekben a termekben kell ki, mivel elég nagy porral és piszokkal jár, és ezeket a gépeket folyamatosan fertőtlenítjük. A lányok most a fehér húshibridet fogják szedni. Nagy erőkkel. Kiszámolják ládában, és utána megy ki a csibetároló helységbe. Innen mennyi idő múlva kerülnek tovább? Tehát egy vakcinázáson esnek át, kötelező pestis ellen vakcinázunk és fertőző bronchitis ellen, különkérésre marekra is voltunk. Itt kiszámolják, a lányok tulajdonképpen a csibe már szállítható állapotban van. A vakcinázás után kerülnek bele az autóinkba, és már szállítjuk is el. És általában ezek 1-2 napon belül a rendeltetési helyükön vannak? Ezek 48 órán belül a letelepítésre kerülnek, mert nem nagyon bírnák már tovább.
lányoknak kellett valamilyen speciális képzés, hogy részt vessenek ebbe, vagy ezt betanulják gyakorlatilag? Betanulják, én tanítom meg rá őket, hogy 80-ig tudnak számolni.